Major Tamás. Ez kurva jó van, amúgy megcsinálva ez a hajó. Sinkovics Imre. Vagy majd Mehetünk arra. Mármint hogy a szobrokat meg, vagy így menjünk egy kört, és akkor úgy. Menjünk így le, akkor erre, és akkor így vissza a víz mellett, és akkor ott felmegyünk hátul a lépcsőn. Mert azt akarom csinálni, hogy ez milyen jó, mint hogyha hintába ülne a... Aha. A nagy körláncosban. Igen. Tekertük magunkat. Igen. Lehetne egy kicsit. Ki van ráírva? Be a neve. Igen. Micsoda? Hát akkor nem nagyon. Azért hogy kiépült a túloldal is, mert? A Vigvamot is, hogy mi a faszt Barbonegrát, hogy be kellett zárni a sarkon, azt még semmi nem épült a helyén. Az udvari bolond. Jó, ugye el lehet menni arra a szélen. Jó, mert hogy ott nem lehet átmenni a híd alatt, azt mondom, hogy át lehet. Na ki az? Hát... Labor. Kálmán. Az kábrető. Igen. Kálmán. Mikorka Kálmán? Hát az... Szerintem ez nem magyar. Igen. Ja. És meg akarok próbálni több ilyen videót összevagdosni, hogy így sem voltam még életemben. A Nemzetibe. Emlékszem, mikor ezt a Nemzetit építették, milyen nagy építmény volt. Ja, most meg Ezt most meg a másik az simán elnyomja. Hát nem is tudom, itt milyen előadások vannak. Ott van az ablakon. Ott. Ennek az izé volt a Gória egy időben. Az Alföldi Róbert. Csak azt eljöttek az Orbánék, azt Ennek kidobták. az új nemzetinek? Igen. Itt erre is be tudunk menni oldalt? Nem, azért vannak ott a szemetesek, hogy arra is lehet menni. Ja nem, át tudunk menni itt el. Ja. Fák milyen jól néznek ki.
Nem mondom, az én kiállok lehet, hogyha baj van. Menők ezek a fák. Meg jó, hogy le vannak téve ezek az össze-vissza kövek. Ja. Egy kaki-puki. És akkor ott elmegyünk arra, ha arra tovább. De lehet, hogy arra inkább egyenesen, ma az a biztos. Ott nem biztos, hogy ki tudunk menni. És jó, még már sokan alszanak. Igen. Milyen jó van megoldva a mozgássérülteknek, hogy be tudjanak menni.